És akkor... Jó napot kívánok, Vörös Anna vagyok. Ez a református, érzékcsaládi református templom, ami 1917-ben itt született Lassony-Cin Géza, és ami itt látható, Itt a templom, ott a templom is. itt a templom is, Itt pedig a pap. itt pedig meg a pap lakik, aki Az nincs odaírva. 1990-ben az érzékcsaládi község lakosságai jártak ebben a templomban. És ennyi. Itt az érzékcsaládnak az általános iskolája, ami 1914-2-ben készült. Jó napot kívánok! Ez az érzékcsaládi iskolának a központja, alapközpontja. 2010-ben lesz felújítva, amit itt látszik rajta. Ez itt a katolikus templom 1800 előtt lett felépítve, amit itt látszik, de 2008-ban lett felújítva. 2008-ban, amit épült templom, 1800 előtt lett fölépítve, 2008-ban lett felújítva. Érzékcsaládnak a polgármesteri hivatala 2010-ben lett felújítva, amint itt látszik. Most menjünk be. Előre. Itt vagyunk. Itt vagyunk a bejáratnál. Akkor menjünk, gyere. Itt is mondja. Így néz ki belőle. Így néz ki belülről. Most menjünk. Most menjünk. És most könyvtárra, ahol a gyerekek is tudnak olvasni, szentségezni. Itt a könyveket minden. Meg sem nézik, hallod, bazd. Hallod is akarok, nem? Emlékparkja, és most menjünk az emlékművekhez. Csukás Zsigmond emlékműve, és a másik meg, és falunk 3 nemzetikének tanítója. Csukás Zsigmond